Dr. Mikolczi Nárcisz vagyok, jelenleg Tatán vagyunk a Látóhegyi szőlőültetvényünkben, ahol 23 hektár ültetvényt rendeztünk be felszín alatti mikroöntözéssel. A gazdaságunk egyébként összesen 80 hektárból áll, édesapámmal, Mikolczi Istvánnal közösen telepítettük el ezeket az ültetvényeket, illetve műveljük őket. Nagyon régóta foglalkozunk egyébként szőlőtermesztéssel. Mi szőlőt értékesítünk, és ezáltal, hogy szőlőt értékesítünk, a partnereinknek, hogy minden évben a megfelelő mennyiséget és minőséget tudjuk nyújtani, ezért talán még inkább fontos számunkra az, hogy a környezeti tényezők, a környezeti negatív hatások, akár az asszály hatásait a lehető legminimálisabbra csökkentsük. Ennek érdekében már régen megfogalmazódott bennünk az, hogy öntözni szeretnénk az ültetvényünket, erre lehetőségünk 2016-ban nyílt. 2016-ban pályáztunk szőlőfelszín alatti mikroöntözésére. Az ültetvényünket, ahol jelenleg vagyunk, ez egyébként 2016-ban települt, magát a beruházást 2018-ban valósítottuk meg. Amikor eldöntöttünk, hogy öntözni fogunk, elsősorban a klímaváltozás hatásainak csökkentésére hoztuk létre ezt az öntözőrendszert. Időközben az évek alatt sajnos mellé szegődött még egy rendkívül fontos tényező, az pedig az ökonómiai tényező, ugyanis a szőlő felvásárlási ára stagnál jelenleg, egy alacsony szinten stagnál, és ezért nem is engedhetjük meg magunknak azt, hogy kis mennyiséget termeljünk, annyira kicsit, mint amit például a tavalyi évben, 2022-ben a rendkívül erős asszály miatt, aki nem öntözött, realizálni tudott. Ez a két ok van, ami miatt mi öntözünk. Az öntözéssel célunk egyébként a nedvesség pótlása és a tápoldatok kijuttatása, maga a tápoldatozás, tehát a szőlőt a gyökerén keresztül szeretnénk etetni és itatni. A másik döntés pedig ugye, hogy felszín alatt öntözünk, ennek több oka is van. Az egyik ok az, hogy nem generálunk gyomosodást a felszín alatti öntözéssel. Nem alakul ki egy változó, gombabetegségek számára kedvező mikroklíma. És ami a legfontosabb tényező, hogy a talaj felső 30 cm-es rétegét, ugye a 30 cm-ről indul nagyjából a szőlő gyökérzete a talajfelszín alatt, ezt a 30 cm-t nem öntözzük feleslegesen. Ugye egy fontos információ ehhez, hogy nagyjából tekinthetjük úgy, hogy 1 mm csapadék az 1 cm-t jelent a talajban. Az öntözésünk technológiai adatait, paramétereit tekintve a következő elemekből áll. Van egy 180 méter mély karsztkutunk, ami 750 liter per perces vízhozamot biztosít számunkra. Ez egy 2200 köbméteres víztározóra termel. A víztározóra két okból volt szükség. Egyrészt szerettük volna, ha van valamekkora puffer mennyiségünk, ez nagyjából olyan 3,5 napi vízmennyiséget jelent. A másik pedig, hogy nagyon magas a karsztvíznek a vastartalma, és ez itt ugye kiválik a vas a víztározónkban. A víztározóból az öntözőházba kerül a víz, ahol egy szivattyú dolgozik, két szűrőberendezés található, egy tápoldatozó berendezés, illetve maga a vezérlés is az öntözőházban kapott helyet. A rendszerünk egyébként precíziós, egy akármilyen mobileszközről, telefonról, laptopról, tabletről irányítható. A mai napon például a férjem indította el az öntözőrendszert, aki nem is tartózkodik most itt velünk. Tehát teljesen automatikusan is tud működni maga az öntözőrendszerünk. Az öntözőházból pedig felszín alatti vezetékeken kerül ki ide a szőlősorokba a vezeték. 92 kilométernyi vezetéket fektettünk le. Ezeknek egy része gerincvezeték, ami 1 méter mélyen fut, egy másik része a tisztító vízvezeték, ami szintén 1 méter mélyen fut a sorok végén, illetve a sorok között 40 cm mélyen húztuk be az öntözővíz vezetékeket. A vezetékek nyomáskompenzáltak, tehát a domb alján és a domb tetőn is egy nyomáson nyílnak ki, és egységes mennyiséget juttatnak ki a területre. Úgyhogy összességében elmondhatjuk, hogy mi a beruházást nagyon örülünk, hogy megvalósítottuk. 5 éve üzemeltetjük ezt az öntözőrendszert, mind az 5 évben pozitív eredményekkel tudunk beszámolni, ezt adatokkal is alá tudjuk támasztani, és hisszük azt, hogy a jövőben újra telepítendő ültetvényeinken, azon kívül, hogy rezisztens fajtákat fogunk telepíteni, biztos, hogy öntözésre fogjuk berendezni az ültetvényeinket.